Nem tudom, most még itt valami. Te ki az? Dekornak. Ezek azok, ami így
Köszöntünk köreinkben Mohos Zsófiát, és fölteszek pár kérdést Kupuszinával, Rimóccal kapcsolatban. Kedves Zsófi, dicsértessége Jézus Krisztus! Köszönöm szépen a lehetőséget. Tudomásom szerint te budapesti vagy 16. kerületből, és mostan az ember ránéz a térképre, akkor aztán 16. kerület, Rimóc, Kupuszina, egy hatalmas távolság. Meg ahogy hallottam, hogy családod is van, munkahelyed is van. Mesélj egy kicsit erről. Hogy csöppentél bele ebbe a világba? Igazából én Palózföldhöz kezdtem el úgy kötődni, hogy a nagymamámnál nagyon sok időt töltöttem egy Kisecset nevű faluban, Nógrád megyében, és ő egy tipikus parasztházban, hát csak a nyarakat töltötte, ott nem lakott ott, és művelte a kertet, meg a szomszédban egy ilyen gazdaságot folytató család lakik a mai napig, és Zsuzsika néninek hívják a szomszédasszonyt, ő egy viseletes asszony, és nekem nagyon tetszett, hogy én reggeltől estig követhettem az ő tevékenységeit. Hogyha kellett, akkor szénát hordtunk, vagy mentünk a legelőre a bárányokhoz, ő így nem csinált abból problémát, hogy egy gyerek van körülötte, nem kellett külön foglalkoztatni, és én nagyon szerettem a falunak a hangulatát, és amikor olyan kamaszkoromban így egyszer csak úgy hirtelen kezdett eltűnni ez a kultúra. Először csak azt vettem észre, hogy egyre kevesebb bőszoknyás asszony megy haza a templomból, és egyre kevesebb kert van, amit művelnek, vagy egyre kevesebb Kálmán bácsi ül a traktoron, és úgy éreztem, hogy ezt valamilyen módon meg kell őrizni, meg kell fogni.